Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 7 napra mit mutatnak a kártyák. Ő az első csoport, és ő a második csoport, a gránát és a turmalin, és lássuk is, hogy az első csoportnak milyen lapok érkeznek, mi lesz a következő héten, mi történik, mire hívják fel a lapok, a kártyák a figyelmet. Mi az, amin érdemes elgondolkodni? Lássuk, hogy mi az, amit megmutatnak nekünk a következő 7 napra vonatkozólag, akik az első csoportot választották. Kijött a főpaplapja, aztán a botok hercege érkezett, jött a császárnő, aztán a kelyhek hercegnője, és a korongok lovagja. És ezek alapján nekem az jön, hogy a főpappal a saját hitvilágunkat, a saját hitrendszerünkkel kapcsolatosak az eheti feladatok, események, történések. Mert a főpap az a elkötelezett kapcsolatokat, a hitrendszereket jelenti. És mi az a hitrendszer? Hát hitrendszer mindaz, amit gyerekkorunk óta megtanultunk, amit a családunkban láttunk, amit a rokonságban láttunk. Minden hitrendszer, mindaz, amit hallunk, hogy nekem például a gyerekkoromban volt ilyen, hogy az asztalnál, amikor ettünk, akkor azt mondták, így szóltak rám, hogy magyar ember evés közben nem beszél. Pedig én ezzel a szokással felhagytam, és mondjuk mikor mi eszünk az asztalnál, akkor beszélgetünk. De ez is egy hitrendszer, és számtalan ilyen mondás, számtalan ilyen dolog van mindenkinek az életében, úgy, hogy nem is tudja, hogy ezt ő honnan és mikor szedte fel, de mégis valahogy azt szerint cselekszik. És nekem most nagyon erősen az jön, hogy érdemes ezeket így most így átgondolni. Teljesen mindegy, hogy mit csinálunk, vagy mit mondunk. Ha így feltűnik, hogy hát ezt én mondom, már miért mondom ezt, vagy honnan van ez, akkor ez így egy olyan dolog, amivel dolgotok lenne. És a botok hercege pedig azt mondja, hogy lesznek ilyen események a héten, mindenképpen, amik ezekre hívják fel a figyelmet. És ezek azok a hitrendszerbéli dolgok, amelyek belső gyermekmunkaként érdemes lenne ezzel foglalkozni, mert meggátolnak bennetek abban, hogy megéljétek a császárnői minőséget. Ez a császárnői minőség, ez ugye azt jelenti, hogy képes minden helyzetben minden helyzetet uralni, képes gondoskodni mindenkiről, aki az ő érdekkörébe, fennhatósága alá, környezetéhez tartozik. Viszont ameddig ezek a belső gyermek problémáink vannak, illetve ezek a nem pozitív hitrendszerek, hitbeli gondolataink uralnak bennünket, addig nem tudjuk ezt a gondoskodást azon a profi szinten csinálni, ahogyan egy császárnő arra képes. Márpedig ugye szerintem mindenki ezt szeretné, hogy ő úgy tudjon viselkedni, mert egy császárnő vonzza maga köré azokat a pozitív energiákat,
ami által könnyű és szép tud lenni az élet, és gördülékenyen tudnak menni a dolgok, de ehhez magunknak kell ebbe az energiába belekerülni, és amikor ez megtörténik, akkor a kelyhek hercegnője, aki az érzéseket is hozza a császárnőnek, tehát nem csak gondoskodik, nem csak támogatja a környezetét, hanem a kelyhek hercegnőjével egy érzelmi támogatás, segítséget is tud nyújtani, méghozzá úgy, hogy meg tudja tanítani az érzések által a környezetének azt, hogy hogyan élje a mindennapjait, hogyan szeresse magát, hogyan szeresse a környezetét, hogyan tudja legyőzni pusztán az érzelmi erejével azokat a negatív dolgokat, amelyek hát mindannyiunk életében ott vannak. És a korongok lovagjával itt a végén azt mondják nekem, hogy ne várjuk azt, hogy ezek a dolgok nagyon gyorsan végbe mennek bennünk, mert például egy ilyen hitrendszer, amit évek óta vagy évtizedek óta magunkban tartunk, ezek a dolgok nem egy könnyen mennek ki, még akkor sem, hogyha nagyon tudatosan, nagyon figyelve foglalkozunk velük, hanem ezek szépen lassan mennek tovább, de a korongok lovagja azt is mondja, hogy bár lassan történnek ezek a dolgok, és nagyon nehéz leszedni ezeket magunkról, mert hát a korongok lovagján is ott van a páncél, és azt nehéz levenni, de tudjuk, hogy sikerülni fog, mert a korongok lovagja az holnap is harcba fog szállni, de ahhoz ma le fogja vetni a páncélját. Tehát ezt mutatják a lapok, hogy menni fog ez, csak türelem kell hozzá. És rákérdezünk azt, hogy milyen hitrendszerről lehet szó, kaphatunk-e erre valamilyen bővebb felvilágosítást a hitrendszerrel, tehát a főpapra kérnék kiegészítő információt. Mi az, ami kijött a kelyhek hercege, és a korongok királynője, és milyen érdekes, a kelyhek hercege az a kelyhek hercegnőjének a párja. Tehát itt lehetséges, hogy valóban egy párkapcsolati helyzetről van, vagy berögzülésről van szó, amivel kapcsolatban kapunk a héten a botok hercege által egy ilyen rámutatást, vagy ráfókuszálást, hogy itt van ez a dolog, kérlek nézd meg, mert lehetséges, hogy ez már idejét múlt, vagy lehetséges, hogy annó gyerekkorodban mondjuk ezt rosszul értelmezted, és most éppen ideje lenne megváltoztatni, mert mondjuk a kelyhek hercege nem tud kapcsolódni a kelyhek hercegnőjéhez. Vagy ugye ott van a korongok királynője. A korongok királynője az az anya minta, az anyának a megtestesítője, aki lehetséges, hogy ő akadályoz bennünket abban, vagy benneteket abban, hogy ezt a régi mintát levessétek. Például lehetséges, hogy ti már felfedeztétek azt, hogy van olyan szokás mondjuk az életetekben, ami hát nem kellemes, vagy nem szeretitek, de mondjuk az anyukátokra való tekintettel, vagy az iránta érzett tisztelet miatt
úgy gondoljátok, hogy ezt megtartjuk még, ezt a szokást. De én azt gondolom, hogy itt most pont erre hívják fel a lapok a figyelmet, hogy érdemes lenne elgondolni azt, hogy mennyi mindent áldozunk fel, vagy mennyi mindent teszünk meg így mások kedvéért, hogy őket nem akarjuk megbántani, vagy mit szólna hozzá XY, és ezért olyan szokásokat hordunk az életünkben, aminek köze nincsen hozzánk, ami nem mi vagyunk, és ameddig nem mi vagyunk, addig nem is tudunk császárnők lenni. Tehát pont ez az, amire itt felhívja a figyelmet, hogy ilyeneket vegyünk észre, hogyha most a héten ilyenek történnek velünk, mert ezek nagyon érdekesek és tanulságosak lehetnek a számunkra. De akkor most rákérdezek a Kelyhek hercegnőjére, hogy mi az, amit ezzel kapcsolatosan bővebb információt tudhatunk. Kijött a korongok négyese, mint hatalom. És a kardok hercege. Nekem ez most nagyon arra hajaz, amit mondtam. Tehát, hogy a kardok hercege az azt mondja, hogy ráébredünk arra, hogy valójában mi az, amit mi nem biztos, hogy úgy csinálunk, ahogy mi magunk is helyesnek látjuk, de valamilyen hatalmi háttér miatt, és akkor itt például a szülőnek a tisztelete, az mint hatalmi eszköz van itt például az előbbi példámban jelen. Tehát valami ilyen típusú hatalmi miatt mi nem azt éljük, és nem úgy éljük, ahogy azt mi látjuk, tudjuk, hogy hogyan szeretnénk, hanem behódolunk, és akkor mire odaérünk, hogy már megváltoztathatnánk, addigra már olyan mélyen lesz bennünk ennek a lenyomata, hogy már nem is akarjuk megváltoztatni, és akkor ezzel továbbadjuk mondjuk a következő generációknak, és ők majd megint ugyanígy csinálnak, hogy ebből a nagy tiszteletből nem fogják azt mondani, hogy ezt nem lehet. És aki most itt mondjuk szülőként hallgatja ezt a dolgot, akkor ő neki az a tanács, hogy ő is gondolkodjon el, hogy az ő életében is van-e ilyen, és hogy ő vele megtörtént-e az, hogy ő ilyen miatt, a szülők tisztelete miatt például nem merte elhagyni azokat a dolgait, vagy például nem mert elválni, mert hogy mit szólnának hozzá a rokonok, pedig nagyon is célszerű lett volna. Vagy például nem merek elválni, mert mit szólnak hozzá a gyerekek. És ha meg sem kérdezzük őket, hogy mit szólnának hozzá, akkor csak a saját véleményünk lesz meg, és itt most arra hívják fel a figyelmet, hogy nagyon fontos ezeknek a dolgoknak a meglátása, és a cselekvés. Mert a cselekvés nélkül hiába látjuk, hiába tudjuk, ha nem változtatunk rajta, akkor ugyanott maradunk. Úgyhogy akik ezt a csoportot választották, számukra ez a hitrendszernek a felülvizsgálata a nem legfontosabb, hanem az, ami ezen a héten erre kínálkozik lehetőség bizonyos események bekövetkezése által, és erre lehet tudatosnak lenni, odafigyelni és megoldani. És köszönöm szépen, hogyha itt voltál, köszönöm, hogyha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy ezt te hogyan élted meg, és lássuk akkor a második csoportot,
a turmalint választók, nekik milyen információk érkeznek a következő egyhetes időszakra, mi az, ami számukra érkezik a második csoportot választók számára. Lássuk, hogy mire lehet számítani azoknak, akik ezt a csoportot választották. Kijött rá a botok hetese, aztán másodikként a halál, aztán az érmék lovagja, a kelyhek királynője és az uralkodó. És ez nagyon-nagyon erős, ezek a lapok, nagyon erős, nagyon sorszerűek, mélyreható, változásra figyelmeztető vagy felhívó lapok, mert valószínűleg akik ezt a csoportot választották, a ti életetekben nagyon hangsúlyos az, hogy meg kell magatokat védeni. Meg kell magatokat védeni külső intrigáktól, meg kell magatokat védeni a családban, a munkahelyen, bárhol, tehát bárhol lehetséges ez a megvédem magamat dolog. És most a héten a halállapjával lehetőség adódik arra, hogy ez a védekezés, ez átalakuljon. Átalakuljon, hogy már ne kelljen többé védekezni, hanem nyugodtan tudjátok élni az életet. Egy érmék királyává, vagy egy érmék lovagjává tudjon átalakulni, mert ez az érmék lovagja, ő szépen lassan intézi a dolgait, ő nem kapkodja el az egészet, még a botok hetessel időnkénti túlságosan is belehevül, vagy belelendülhettek ebbe a védekezésbe, és olyankor is védekezhettek mondjuk, amikor nincs is rá szükség. Az érmék lovagja, tehát az átalakult minőség, amit ez a hét lehetőségként tartogat számotokra, meg úgy csinál, hogy van, fölvette a páncélját, és akkor azt mondja, hogy oké, én itt ülök, páncélba, és ha ti továbbra is bottal akartok engem ütni, akkor üssétek a páncélomat, én azt nem érzem meg. Talán úgy, mint a vasember, hogy az ő páncélját is hiába üti bárki, annak semmi baja nem lesz alatta. Hát ugye, mint mutattuk, vagy mint azért bizonyítja az élet, hogy azért nem teljesen végtelen ennek a páncélnak a védelmező képessége, de azért egy átlagos támadásokat simán kibír. Mert mi ellen nem tud védeni? Például ez a páncél, a kelyhek királynője érzelmei ellen, azt nem tud védeni. A kelyhek királynője van itt ugye a következő lapként, aki azt mondja, hogy ha ti védekeztek, akkor vegyétek figyelembe, hogy ott van bennetek ez is, a kelyhek királynője minőség, ezzel az érzelmes, mindent is minden érzést ismerő, minden érzést magába fogadó királynői minőség, tehát a fizikai bántalmazásokkal már úgy értve, hogy a világból érkező fizikai bántalmazások ellen nagyon jó a páncél, de az érzelmi bántalmazások ellen ne páncélt használjatok, hanem ott nyugodtan engedjétek meg magatoknak az érzéseket, az érzelmeket, és így már uralkodni is tudtok úgy,
hogy megengeditek magatoknak a Kelyhek királynője minőséget is. Tehát ez egy olyan, ez a két lap együtt magát az uralkodó nőt mutatja, az uralkodó, aki merev, aki szigorú szabályok szerint éli az életet, és tartatja be az együttélés szabályait, a Kelyhek királynője pedig a megértő, az odaforduló, a beengedő, megengedő királynő, aki tudja, hogy minden mögött egy nagyon mély érzelem is van. És ez a mostani, vagy az eddigi védekező álláspontotok, védekező mechanizmusotokból lehetséges elérni ezt a helyzetet, hogyha megengeditek magatoknak azt, hogy a jelen energiák, amik jönnek felétek ezen a héten, azok ezt az átalakulást megoldják, vagy hát végbe menjen bennetek. Most éppen egy olyan energiamintázat lesz az égen, a bolygók között, amelyik mint lehetőséget ezt fölajánlja nektek, mindenkinek, de nektek valószínűleg, akik ezt választották, ez különösen fontos, és hogy éltek-e vele, és meglátjátok-e, az csak rajtatok múlik. Viszont ez egy olyan minőség lesz, ami vissza fog térni, ha most nem éltek ezzel a lehetőséggel, és akkor már nem ilyen finoman, hogy jó, akkor megsimogatlak, és úgy változtassál ezen a dolgon, hanem akkor már kőkeményen olyan szituációba kerülsz, ahol muszáj lesz valami változtatást megejteni. Erről szólnak az égi, a bolygó energiák, hogy például egy Szaturnusz-Plutó kemény fényszög, ami most még csak egy ilyen lazább változatát mutatja meg, de amikor kemény, akkor nagyon az tud lenni. Megkérdezzük, hogy milyen információt kapunk ezzel a botok 7-essel. Milyen plusz információ érkezik ehhez a botok 7-hez? Kijött az érmék 6-os és a Kelyhek lovagja. És az érmék 6-ossal az, hogy ki lehet egyensúlyozni, és képes vagy rá, hogy kiegyensúlyozd magadban ezt a védekezést és az érzelmi minőséget is. A Kelyhek lovagjával pontosan ezt az érzelmi minőséget erősíti meg, hogy engedd meg azt, hogy ne úgy védekezzél, ahogy eddig. De ehhez mondjuk az kell, hogy tényleg azt mondd, hogy megengedem, hogy másképp viselkedjen, bár nem tudom, hogy hogyan, de nagyon szeretném azt, hogy már ne ilyen mereven, ilyen nagyon elutasító legyek, esetleg időnként támadó a másokkal szemben, és akkor megtörténik. Egész egyszerűen csak úgy megtörténnek dolgok, de ezt így el kell hinni. És az érmék lovagjára kérnék szépen még, hogy mi ez az érmék lovagja, az uralkodónő, ugye? És még egyet, a kardok 10-es. Pont erről beszéltem, tehát a Kelyhek királynője és az uralkodó együtt az uralkodónő, és ki is jött. Tehát az érmék lovagja, aki a páncéljával megvédi magát, elsősorban így ez az első lépcső az átalakulás során, és aztán, ha engedjük azt, hogy az érzelmeink, befogadjuk ezeket az érzelmeket, és megnyilvánuljanak, és elfogadóak legyünk,
a mások érzései és a magunk érzéseivel szemben is, akkor megtapasztalhatjuk ezt az uralkodó női minőséget, ami már azt is jelenti, hogy ezt a hátba szúrós állapotot, ami miatt valószínűleg kialakult bennünk ez a védekezés, tehát ez az előzménye a védekezésnek az én meglátásom szerint, ezt képes feldolgozni ez az uralkodó nő, és képes lehet arra, hogy ezt így átalakítsuk. Tehát, hogyha történt veletek ilyen hátbaszúrás, egy ilyen elhagyás, becsapás, amit így éltek meg, és ennek következtében lehetséges, hogy azt mondtátok, hogy jó, akkor én ezektől, mindenkitől távol tartom magamat, akkor most a héten lehetséges olyan energia, ami azt mondja, hogy vizsgáljátok felül. Nem kell mindenkivel szemben védekezni, hanem nézzétek meg, hogy mi az, ami az előzőnél azt okozta, hogy ez a hátbaszúrás megtörtént, és ha erre rájöttök, hogy mi történt akkor, mi volt az előzménye ennek a hátbaszúrásnak, lehet, hogy ti sem vettetek észre valamit, tehát hogy voltak már rá mondjuk előzetesen jelek, hogy itt valami lesz, és azért érderült égből villámcsapásként ez a hátbaszúrás, mert ti nem vettétek figyelembe a jeleket, és hogy ezeket így vizsgáljátok felül, és akkor, ha megállapítjátok, hogy hát azért nekem is volt részem benne, akkor már képesek vagytok ezt a nagyon merev bezárkózást átalakítani, és utána már megengedni magatoknak, hogy megtapasztaljátok az élet másik oldalát is, miután ugye leraktátok ezt az elutasító magatartást. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, hogyha lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok, erőt, kitartást, türelmet, és sziasztok!